Több mint 30 millió forintnyi adományt kaptak a fogyatékkal élők. A Magyar-Máltai Szeretetszolgálat segítségével 3000 embernek egy évre elegendő papírterméket ajánlott föl az ország egyik legnagyobb papírgyára. Az eseményen egy egész kamionnyi adományt és ajándékcsomagokat adtak át a fogyatékkal élőknek. Egy egész kamionnyi higiéniai papírtermék érkezett a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat központjába. A több mint 30 millió forint értékű 10 tonnányi adomány egy éven át 3000 embernek elegendő. A felajánlást a fogyatékkal élők kapják, a Vajda Papír már 4. alkalommal támogatja a rászorulókat. Az ő számukra ez nagyobb érték, mint nekünk, mert átélik azt, hogy az ajándék, minden egyes gesztus az ő számukra az, ahogy mi együtt vagyunk velük. A papírgyár igazgatója szerint mindenki feladata segíteni a rászorulókat és a segítőiket. Lenyűgöző látni azt a lelkesedést és azt a fáradhatatlan munkát, amelyet kifejtenek a rászorulók támogatása, segítsége tekintetében. Az eseményen a fogyatékkal élők képviselői ajándékcsomagokat vettek át, amiket nagy izgalommal bontogattak. Sok minden, mondjuk így csoki, vagy valami hasonló. A plüsmaci és a csoki mellett zsebkendő, törlőkendő, arcmaszk és toalettpapír is volt. A Magyar-Máltai Szeretetszolgálat szerint az ilyen típusú támogatás nagy segítség a szervezetnek. Amit a felajánló fordított esetben maga is elfogadna és használatba venne, azokat tudjuk továbbadni a rászoruló embereknek. A 10 tonnányi papírtermékkel 65 rászorulókkal foglalkozó intézményt tudnak ellátni egy éven keresztül.